Sziasztok! Megnézzük a lelkitársakat, hogy mi újság velük, hogyan alakul az ő kapcsolatuk, az előző kirakás óta mi történt, változott-e valami. A lelkitársak az én értelmezésem szerint lehetnek nem csak párkapcsolati jellegű kapcsolódások, hanem lehet szülőgyerek, munkahelyi, baráti, egyáltalán csak valamilyen támogatói, és bizony nem mindig kellemes fajta, bár a legtöbbször a kellemesebbik fajtából vannak. De vannak olyan lelkitársi kapcsolódások is, akik azért jönnek az életünkbe, hogy kemény leckék segítségével hozzuk, vagy jussunk előbbre a lelki fejlődésünk során. És ez kicsit kellemetlen is tud lenni. De akkor most megnézzük, hogy ez a kapcsolódás hogyan áll, mi az ő jelenlegi dinamikájuk, hogyan viszonyulnak ők egymáshoz, tehát hogyan van ez a kapcsolat, erre vagyunk kíváncsiak. És az egyszerűség kedvéért én őt nőnek fogom nevezni, őt férfinak, de mindenki úgy helyettesítse be a nemeket, ahogy az érzése szerint jó, vagy az ő kapcsolatára érvényes, úgyhogy kérlek benneteket ezt így kezeljétek, úgyhogy lássuk, hogy mi újság ebben a kapcsolatban, mi a helyzet jelenleg ebben a kapcsolatban, hogyan vannak ők. És amit az előbb nem mondtam, tehát ezek a kapcsolódások karmikusak, biztosan azért jönnek, hogy az egymással szembeni tartozásokat vagy karmikus adósságokat lerendezzék, illetve feloldják végre azokat a dolgokat, amelyiket akár már nagyon-nagyon régóta cipelnek, az ősök vonalától kezdve a különböző új inkarnációkon át bármikor. És azt látjuk, hogy itt a férfi nagy gondolati átalakuláson megy keresztül, és ő neki lehetséges, hogy ilyen új megtapasztalásai vannak ebben a kapcsolatban, ami nem biztos, hogy kellemes. Lehetséges, hogy megrázó élményt jelent bizonyos felismerése számára, de az is látszik, hogy ezek a felismerések, vagy ezek az élményeknek a megtörténte eléggé szükségszerű, mert itt a végén, a sor végén ott van az állandóság lapja, ami azt jelenti, hogy az univerzum, hát úgymond ráerőlteti, tehát hogy neki muszáj ezen keresztül menni, és úgy látszik, hogy ez egy ilyen időszak, legalábbis aki ebben a kapcsolatban benne van, az úgy látszik, hogy most neki ezt kell megtapasztalnia. Folyamatosan vannak ilyen időszakok, de általában, de most különösen sok embert érint, ezért is jelenhet meg ennyire itt a kirakásokban, mert most olyan nagyon erőteljes energiák vannak körülöttünk a térben, amelyek csak nagyon ritkán fordulnak elő, és az én személyes véleményem szerint egyáltalán nem véletlen semmi sem. Tehát az, hogy most miért pont így van, miért van ennyire ráerőltetve mondjuk az emberekre az, hogy magukba forduljanak és átalakuljanak, hát ennek most jött el az ideje. De megnézzük akkor, hogy min gondolkodik olyan sokat milyen átalakuláson ról van itt szó,
ebben a kapcsolatról van-e szó benne, a párjához, tehát a lelkitársához való kapcsolatáról van szó benne, vagy általában minek az átalakulásáról. Úgy a halálra kérnék szépen, hogy mit jelent itt a halál, mit tudhatunk meg róla, a halál rapjáról. Hát bizony. Itt nagyon arról van szó, hogy lehetséges, hogy mindkét félnek át kell gondolnia, most azt érzem, hogy nem csak a férfiról van itt szó, hanem a másik félről is, hogy mindkét félnek át kell gondolnia azt, hogy mit hozott az ő családfájáról, mit hozott az ő gyerekkorából, milyen mintákat tanult, látott, tudattalanul magára vett szokásrendszereket, amelyeknek a felülvizsgálatára érkezett el az ideje, és méghozzá úgy, hogy gyakorlatilag ezt így teljesen tudattalanul kell felülvizsgálni és átgondolni, és erre próbálják itt az energiák rávenni ezt a két embert, és a betegségre is kérnék szépen, hogy mit jelent itt ez a betegség. Mit jelent itt ez a betegség? Bizony. Olyan, mintha az eddigi komfortzónájuknak a gyökeres megváltoztatására irányulnának ezek az energiák. Itt is arról van szó, hogy minden, ami úgy korábban ígéretnek ként elhangzott, vagy például az anyagiakkal összefüggően, hogy mennyire fontos az, hogy mi most ezt vagy azt mutassuk a világnak, az lehetséges, hogy ilyen mélyebb átgondolást követően arra a következtetésre jutnak, hogy talán attól vannak fontosabbak is, mint hogy még egy autónk legyen, vagy mi most évente 2-szer menjünk nyaralni, és azt a szomszédok is tudják, és lássák, és a tágabb családban, a nagy családban is beszédtéma legyen akár az, hogy persze ők megengedhetik, hogy már megint nyaralni mennek, pedig télen is voltak síelni, és tavasszal is elmentek akár hova, hosszú hétvégére meg egyebek, szóval, hogy lehet, hogy ezek a dolgok kezdenek így, ilyen típusú dolgok, inkább így mondom, kezdenek így más fényt kapni, és kezdenek másképp látszani, hogy lehet, hogy nem annyira fontosak ezek, hogy ettől vannak fontosabb dolgok is, és olyan, mintha ezek lennének most a kapcsolat résztvevőinek a fókuszában, és nem biztos, hogy egymással van nekik ez a megtapasztalásuk, hanem lehet, hogy mindegyik őknek külön-külön, és lehet egészen más is a fejükben, tehát nem ugyanarról gondolkodnak, de valamiféle nagy jelentőséggel bír, hiszen, mint mondtam, itt azokat a gyökerektől, tehát a családi gyökerekből származó mintáikat kell megváltoztatni, vagy arra tolják az energiák őket, hogy azokat változtassák meg, vagy azokat gondolkodjanak el rajta, hogy érdemes lenne megváltoztatni. Na, de megnézzük, hogy egymás iránt ők mit gondolnak, mert így most az energiákból nem a másik félnek a szerepe jött elő, úgyhogy lássuk azt, hogy 2 lapot kérnék szépen, hogy mit gondol a nő a férfiről, és 2, hogy mit gondol a férfi a nőről ebben a lelkitársi kapcsolatban. Tehát 2, hogy mit gondol a nő a férfiről. És, mint mondtam, kérlek, helyettesíts be, ha más nemű az illető, de így egyszerűbb megkülönböztetni nekem.
meg nektek is, hogy éppen kiről beszélek. És a férfi mit gondol a nőről? Hát a nő a férfiről azt gondolja, hogy ő elég nehezen elviselhető személyiség, illetve lehet, hogy volt nehezen elviselhető, állandóan esetleg fölkapta a vizet, vagy szóval nem lehetett csak úgy egyszerűen beszélgetni vele, mert hol ez volt a baja, hol az, és minthogyha most valamiféle új szakaszba ért volna ez a személy, megváltozik a hozzáállása, a beszédje. Tehát úgy látja a női fél, a férfit, hogy valamiféle nagy változás van benne, megy végbe, van folyamatban, és ez leginkább arra vonatkozik, hogy mi az, amin fölkapta a vizet, vagy mi az, ami őt kihozta a sodrából. Tehát itt a türelme, az elfogadókészsége, vagyis hát a rugalmassága az, amelyik most ilyen nagy átalakuláson megy át szerinte. De akkor megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg itt még a bosszúságról. Mi ez a bosszúság? Itt még mit tudhatunk meg róla? És a gyermekre is kérek. Lehetséges, hogy ennek a hirtelenségnek, vagy a hirtelen hangulatváltozásnak az oka az lehetett a függőségei is a háttérben, lehettek olyan elgondolásai, amelyek arra azt hitették el vele tulajdonképpen, hogy őt állandóan támadják, ha valaki szólt hozzá, és lehet, hogy ebben történik most változás, meg illetve a női fél reménykedik abban, hogy ebben történik a változás, mert az is látszik, például ott a gyermekre kijött ugye a szerelem és a kevés pénz lapja, tehát, hogy olyan, minthogyha az érzéseknek a hiánya, az kezdene fájó lenne a férfi számára, és ez a mozgató rúgója ennek a gondolkodásnak. Tehát gyakorlatilag ez látszik, hogy új szakaszba ért, hogy felértékelődött számára, vagy benne az érzések, a szeretet érzésének a fontossága. Na és akkor a férfinél azt látjuk, hogy fontolóra veszi, mi okoz számára a veszteséget, mi az, amit ő hiányol az életéből, mi az, aminek esetleg meg kellene változni, és hogy a nőnek ebben milyen szerepe van. És akkor a veszteségre kérnék szépen. És a halálra is. Lehetséges, hogy egyes esetekben a férfi úgy éli meg, hogy a nőnek nagyon fontos az anyagiak, a pénz, a fizikai valóságnak a megélése, illetve hogy ott mindenféle földi jót megengedhessen magának, és itt az átalakulásban pedig az látszik, hogy ennek a dolgoknak az elengedése az, ami nagyon is napirenden van szerinte, így a nővel kapcsolatosan, vagy a nő viselkedésével kapcsolatosan a férfiban. Ez nyilvánul meg a gondolataiban. Nos, ez megint csak úgy látszik, hogy összhangban van amit az előbb mondtam, hogy
hogy bizonyos esetekben az anyagiakhoz való viszonyulás is átalakulóban van. De most akkor megnézzük, hogy ők hogyan éreznek egymás iránt, mit érez a nő a férfi iránt, kettőt kérnék szépen, hogy mit érez a nő a férfi iránt. Erre vagyok kíváncsi, kettőt, mit érez, és a férfi mit érez a nő iránt. Hát a nő a férfi iránt azt érzi, hogy nagyon fontos neki az anyaminta, mármint a férfinak. Hogy nagyon fontos az, hogy ő képviseli számára az anyamintát. És akkor most itt az jut eszembe, ha ők egy párkapcsolatban vannak, nagyon gyakori, főleg belső gyermeksérülésnek a következtében az, hogy olyan személyek lépnek egymással párkapcsolatra, házasságra, tartós kapcsolatra, akikben sérült ez az anyaminta, illetve hiányos ez az anyaminta, mert olyan volt a gyermekkoruk, vagy esetleg a gyermek kilélek olyan mintát alakított ki magában a szülőről, aminek mondjuk köze nem volt a valósághoz, de ő mégis így alakította ki, és most ennek a terhét cipeli. Szóval, hogy úgy látja itt a női fél, hogy ő az anya mintája ennek a személynek, tehát, mint mondtam, hogy nagyon sokan úgy lépnek kapcsolatba, persze akkor nincsenek ezzel tisztában, hogy valójában az egyik vagy a másik szülőt képzelik, vagy annak a hiányát akarják pótolni a párkapcsolatban, ami persze teljesen magával hozza azt, hogy egy idő után ez már nem lesz jó, terhes lesz, hiszen mindenki felnő valamilyen szinten egy idő után, és akkor ráébrednek arra, hogy de hát ő nekem az anyám, ő a testvérem, és az apám vagy a testvérem, és akkor már nem a párkapcsolat fog működni, és itt ezt érzi a női fél, úgy látom, hogy ő kezd ráébredni, hogy ő ebben a kapcsolatban az anya. És akkor lássuk, hogy mit tudhatunk meg az özvegyasszonyról. Nagyon sok probléma volt a múltban, nagyon sok akadály és küzdelem, lelki küzdelmek leginkább, ami nagyon is összefüggésben van azzal, amit elmondtam, tehát hogyha ő úgy tekint magára, mint hogy ő anyaszerepet tölt be ennek a férfinak az életében, akkor teljesen egyértelmű, hogy ők ezen a séma szerint léptek egymással kapcsolatba. Ha pedig mondjuk szülő-gyermek viszonyról van itt szó, ha valaki erre gondolt, akkor pedig akkor is arról van szó, hogy ő anyaként éli meg ezt a kapcsolatot, úgy, hogy a múltban rengeteg problémájuk volt, és ennek következtében már kezd besokalni az érzéseiben ez a női fél ebben a lelkitársi kapcsolatban is, és már kezd elegelni abból, hogy ő csak így fogadják el és szemlélik. A férfi részéről viszont úgy látom, hogy ő úgy érez a nő iránt, hogy ő benne a kitartás és az elköteleződés felé, a személy felé az a múlt. Hogy ő már nem akar hűséges lenni hozzá, ő már nem akar elkötelezett lenni, ő már túl akar ezen az egészen lépni, és akkor nézzük itt a tolvajt.
Nézzük a tolvajt, hogy mit tudhatunk meg róla, és a hűséget is. Lehetséges, hogy, mint mondtam neki, itt elege van már abból, hogy ő hűséges és kitartó legyen emellett a személy mellett, és új irányba szeretne indulni, új szakaszt szeretne kezdeni az életében, vagy valami újdonságra vágyik. Ugyanakkor fél is attól, hogy ő ezt meglépje, fél attól, hogy mit fog hozni az új szakasz, ami felé ő vágyik. Még nem döntött, csak úgy látom, hogy az érzéseiben ez már megjelenik. Ha mondjuk igaz az, hogy a kapcsolatukban a női fél az anya szerepet tölti be, vagy legalábbis úgy viselkedik, ami nem azt jelenti, hogy a férfi mondjuk gyermekként, hogy gyermek volna, hanem az is lehetséges, hogy a nőben van túlzott anyai megnyilvánulás, vagy bizonyos esetekben szükséges, hogy ő hordja mondjuk a nadrágot, és akkor más esetekben, amikor nem kellene, akkor meg nem tudja levetni, tehát ilyen is lehetséges, és az a férfinek meg már kényelmetlen, tehát hogy ő közben ő már mondjuk felnőtt, és lehet, hogy a kezdeti viselkedésén már túljutott, de a nő mondjuk nem tud ezen felülemelkedni, és a férfit ez már nagyon aggasztja. Lehet így ilyen verzió is, és annak a következménye lehet az, hogy ő már besokalt ettől a szituációtól. Itt egyértelműen az látszik, hogy ő nem akarja ezt már így tovább fenntartani. Nem azt jelenti, hogy egyáltalán nem akarja fenntartani, hanem hogy így nem szeretné tovább fenntartani, hanem valamiféle változást szeretne, egy új szakaszt, egy új irányt, ahol már nem a régi dolgokhoz ragaszkodik, a régi megszokáshoz, hanem egy új elrendezéshez. És akkor megnézzük azt, hogy hogyan alakul a kettejük kapcsolata. Ezek után lesz-e változás, meg tudják-e esetleg beszélni azt, hogy ki mit érez. Mert nagyon fontos, hogy például ha ez egy párkapcsolat, akkor meg tudják-e beszélni, tudnak-e egyáltalán beszélni egymással, úgyhogy most arra vagyok kíváncsi, hogy a kettejük kapcsolata hogyan alakul a következő 1-2 hétben, erről mit tudhatunk meg. Hogyan alakul ez a kapcsolat a következő 1-2 hétben? Hát nagy esélye van annak, hogy lesznek itt azért kellemes együtt töltött időszakok, ahol erősödhet az összetartozás érzése, és testi vágyaiknak is teret adnak benne, és akkor az utazásra kérnék szépen, hogy arról mit tudhatunk meg. Lehetséges, hogy a kapcsolatnak egy másik dimenziót adnak. Ha ők nem együtt élő párkapcsolatban vannak, akkor lehet, hogy több találkozás lesz, még akkor is, hogyha ez mondjuk akár 3-as kapcsolódáson alapszik, és arra is van remény, vagy lehetőség, hogy ebben gyakoriság
növekedés jöjjön létre. Most erősen ezt mutatják a lapok, nem nagyon szokott kijönni a valódi cselekvés lapja, de itt most az mutatja, vagy azt mutatja, hogy itt bizakodásra van ok, és a szerencsétlenségre is kérnék szépen, mert hogy itt azt szerettem volna tisztázni, hogy ez mennyire szenvedély, vagy mennyire nehézség, de úgy látom, hogy mind a kettő benne van. Tehát, hogy megélni a csodás együttlétet, a tüzes, szenvedélyes együttlétet, az is benne van, és benne van az is, hogy azért itt olyan dolgok is történhetnek, amelyek megint a függőség kérdését, vagy a hazugságot, a őszintétlenség kérdését vetik fel. Minden esetre ez alapvetően nagyon-nagyon szép következő időszakot jelöl, tehát következő 1-2 hetet, ami azt mutatja, hogy lehetséges közöttük olyan találkozás, ami a csodálatos jelzőt kaphatja mindkét fél részéről, de az is látszik, hogy ez nem egy állandó állapot, mert itt a végén itt van a katonatiszt, aki viszont a távolságot jelöli, a nem állandóságot. Tehát, hogy ez ilyen megvalósul, aztán megyünk tovább, lehetőség vagy esemény lesz. Hát erről a lelkitársi kapcsolatról most ez jött. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok és megnéztétek. Köszönöm, hogyha megkerestek és azt mondjátok, hogy érdekel a ti helyzetetek, és a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget. Itt szeretném elmondani, hogy vannak olyan kurzusaim, és beteszem a leírásba a linkeket, ahol például elengedés technikát tanítok, vagy azt mutatok meg, 2, aztán 4 alkalomon keresztül megbeszéljük azt, hogy hogyan kell ezt konkrétan használni, illetve menet közben mi az, amit gyakoroljon, és akkor utána ezt akkor újra vesszük. És van olyan kurzus is, amelyik a párkapcsolati blokkoknak az oldására vonatkozik. Ezek mind ilyen kurzusok, hogy időről időre mi beszélgetünk egymással, konkrétan mindenkinek a saját problémáiról, és a köztes időben pedig anyagot adok ahhoz, hogy feldolgozza, illetve felkészüljön arra, vagy meg ráláson, hogy milyen lehetőségei vannak a kapcsolatának a helyreállítására, vagy a javítására. Ha nem ennek, akkor majd a következőnek. A lényeg az, hogy ezek a kurzusok mindegyike erről szól, és itt beteszem a leírásba az elérhetőségeit, és akkor szívesen veszem, és nagyon szívesen segítek megoldani az életet, aki ilyen módon szeretne önismeretét fejleszteni. És köszönöm, ha megírjátok a véleményeteket azzal kapcsolatosan, vagy a kérdéseiteket a kommentben, hogy miről szólt, vagy mit hallottatok itt most ebben a kirakásban. Köszönöm a lájkot, és köszönöm, ha feliratkoztok a videó csatornájára. És egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!